70 vagy 60, most 70-60. Arctalan évesz, mondd meg Irénnek, mondd meg Irénnek, a 80-as évek sapkát viselnek, írd meg Irénnek, 10 van belőlük, lassú a léptük, sapkát viselnek, árnyékban jönnek, jól le van húzva mind a 10 sapka, homlok takarva, 10 orr takarva, 10 száj takarva, 10 áll takarva, szemel takarva, 10 darab sapka, 10 fehér bottal, útütögetve, nem sebbel lobbal, csak körbe kerengve, megbotolva, bottal kopogva. Írd meg Irénnek, a 80-as évek, mondd meg Irénnek, írd meg Irénnek, a 80-as évek, mondd meg Irénnek, a semmibe néznek, semmit se kérnek, semmit se félnek, bújj ide kérlek, 10 fehér bot van bent a szememben, útütögetve, nézd mi vélettem, útütögetve, 10 fehér bottal. Itt van az új zaj, itt van az új zaj, 10 fehér bot jön, útra zuhogva. Mondd meg Irénnek, 10 fős a banda, mondd meg Irénnek, semmit se félek, mondd meg Irénnek, már semmit se félek, mondd meg Irénnek, én már semmit se félek, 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 semmit se félek.